Orsika írja a következő kérdést. Én is félek elkezdeni, mert nincs igazolt inzulinrezisztenciám, de határon vagyok. A diétában nem vagyok kitartó, ezért nagy segítség lenne ez az injekció. Viszont epehólyag műtét után elég kevés az az étel, amit jól tudok emészteni, és sokszor hasmenésem van, és legyengít. Emiatt is van, hogy még nem vágtam bele. Szóval emésztési problémák mellett elkezdhetem? Hát most ez a konkrét kérdésre a válasz igen, mert ugye majd egy kicsit lassítani fogja a gyomor és a vékonybél ürülését, tehát a hasmenés ellen fog hatni. Tehát az lesz a gyógyszernek a 2,5 mg most vagy majd a 3,75 vagy 5 mg-os adnak a kedvező hatás, hogy meg fog szűnni a hasmenése. Ugye a EPE hólyag eltávolítása után az EPE áramlását nem befolyásolja a gyógyszer. Nyilván valamilyen EPE kímélő diéta, mert egyszerre nagy mennyiséget akarna megenni, akkor meg ugye fölfújódna, aztán attól lesz ez a dömping-szindrómás hasmenés. Ugye nem is fogja tudni a korábbi mennyiségeket megenni, mert ugye lassítani fogja a gyomorülését, tehát szerintem pont a kérdező számára ez egy nagyon fontos segítség akkor is, ha nincsen inzulinrezisztencia, mert neki nyilván nem inzulinrezisztencia, hanem falási rohamok képezik a elhízásának az okát.